Sziasztok! Ebben a videóban ezt a Turol A2 elektromos biciklit fogjuk közelebbről megnézni. Annyit már most itt az elején elmondhatok, hogy végre egy 1000 euró alatti bicikli, ami már középmotoros, ami már hidraulikus tárcsafékes, aluvázas, és úgy összességében elég jó minőségben van elkészítve. Tartsatok velem ma is! Right. Let's see your rocking horse ride. Let's see your hoochie girl sing now. Let's see you do your thing. Enough to make a grown man cry. Let's see your rocking horse ride. Let's see you get on up over here and try my luck. The way you shake around, baby, it can drive a young man crazy. I want a slice of your pie. Let's see your rockin' horse ride. Már egy ideje nézegetem az elektromos bicikliket, mert mi a Siófoktól egy 10 kilométerre lakunk egy faluban, és onnan is ideális tulajdonképpen egy ilyen jármű. De az a helyzet, hogy eddig ilyen 1000 euró alatt leginkább csak olyanok voltak, az úgynevezett pedálszenzorosok, aminek hátul a hátsó agyban van a motorja, és csak annyit tud érzékelni, hogy tekered a pedált, de azt, hogy milyen erősen vagy milyen gyorsan, azt nem. És ezért ez egy ilyen on-off kapcsolóként működik, vagy ráadja a teljes teljesítményt, aztán akkor így megránt, vagy nem segít egyáltalán. Ez nem igazán komfortos az ilyeneket használni. Ezek általában úgy is szoktak tudni működni, hogy van egy gázkar, vagy ilyesmi, amivel pedálozás nélkül is működhető, az meg azért probléma, mert igazából Magyarországon az már segédmotornak számít, és akkor ahhoz jogosítvány kéne, meg kötelező biztosítás, meg motoros bukósisak. Ezért sokkal jobbak az ilyen nyomatékszenzoros biciklik, csak ezek eddig 1000 euró alatt nem nagyon voltak, de végre már oda is becsúsztak, ez például ilyen, és ahhoz képest egyébként, hogy ez most jelenleg az egyik legolcsóbb nyomatékszenzoros bringa, ahhoz képest teljesen rendben van. Mit jelent az, hogy nyomatékszenzoros? Hát azt, hogy itt van középen a motorja, egy ilyen Ananda, ez ugyan kínai, de már tulajdonképpen egy névvel rendelkező márkás középmotor, és érzékeli, hogy milyen sebességgel, illetve milyen erősen tekered a pedált, és annak megfelelően segít rá. Ez egy sokkal természetesebb biciklizés érzetet biztosít, mert tulajdonképpen ugyanúgy biciklizel, mint egy nem elektromos biciklivel, csak egyszerűen sokkal könnyebb tekerni, vagy ha fordítva nézzük, akkor ugyanolyan erősségű tekerés mellett gyorsabban, könnyebben tudsz haladni, és egyébként itt a kijelzőjén, majd ezt mindjárt mutatom közelről, az is állítható, hogy milyen erősséggel segítsen rá, hogyha sportos akarsz lenni, akkor
Az 1-es fokozaton erősebben kell hajtanod, hogyha meg igazából nem akarsz megizzadni és minél könnyebben akarsz suhanni, akkor fel lehet nyomni egészen 5-ös fokozatig, és akkor igazából szinte alig, nagyon kicsi erővel kell csak tekerni. Ez egy 250 wattos középmotor, azért ennyi, mert az Európai Unióban van egy szabályozás arra, hogy eddig a teljesítményig lehet biciklinek tekinteni valamit, ami ilyen elektromos hajtású. Erre most már a kínai gyártók is figyelnek, és ennek megfelelően készítik el az európai piacra is szánt bicikliket, és mindezt egy 13 amperórás, 36 voltos akupak szolgálja ki. Most már elég sokat mentünk vele, olyan 150 km körül, és el kell, hogy mondjam, hogy meglepően jól bírja. Nyilván azzal együtt, hogy ahogy mondtam, tekerni kell, csak akkor megy a bicikli, de még úgy is, hogy a legnagyobb rásegítésre állítva használtuk, és a motor ugye beleadta, amit tudott, még így is több mint 100 kilométert ment egy feltöltéssel, a gyári leírásban 100 kilométert ígérnek, hát ezt sikerült meghaladni, mert a teljes lemerülésig 110 kilométert lehetett menni vele. Nyilván ezt nem érdemes kihasználni, az akku élettartamának a szempontjából ez nem előnyös, mondjuk ilyen 80%-ig érdemes lemeríteni, de még úgy is ezek szerint a 80 km legalább megvan, hogyha nem meríted le teljesen. Síkúton haladva ez a 250 watt, ez gyakorlatilag bőven elég mindenféle helyzetben. Most, hogy jöttünk befelé Siófokra, elég erős szembeszél volt, és igazából meg se lehetett érezni, de hogyha nagyobb emelkedők vannak, ott azért már el kell a váltó, van rajta egy 7 sebességes Shimano Turny váltó, ez ugyan a Shimano-nak egy viszonylag alacsonyabb kategóriájú váltója, de már ez is egy jó minőségű termék, és hát viszonylag ritkán is kell használni, mivel, ahogy mondtam, gyakorlatilag síkúton nem szükséges, simán a legnagyobb fokozatba is elindulhatsz, és folyamatosan hagyhatod ott, mert bőven annyit segít a motor, hogy végig maradhat a legnagyobb fokozatba, emelkedőn meg visszakapcsolsz, de igazából ez ritkán van, tehát azért ez a váltó nem fog egyhamar elkopni. Az Ananda motor a 250 watt mellett 70 Nm-es nyomatékot tud, az nem akármi, tehát igazából alacsonyabb fordulatszámon is már egészen jól rá tud segíteni. A megállásról elől-hátul ilyen Logan márkájú hidraulikus tárcsafékek gondoskodnak. A tárcsafék azért jó, mert egy sokkal jobban adagolható és nagyobb fékerőt tud biztosítani, mint a hagyományos, a felnit fogó V-fékek. Az meg, hogy hidraulikus, az meg már inkább csak a magasabb bicikli árkategóriában jellemző, szerencsére ez az azért jó, mert a bovdeneseknél, ahol egy bovden működteti ezeket a tárcsát összeszorító fékpofákat, ott előfordul az, hogy a bovdennek van némi nyúlása, nem annyira közvetlenül és nem annyira erősen tud reagálni a fékkarnak a mozgatására. Itt viszont egy fékfolyadék megy a fékcsőben, ami összenyomhatatlan, és ezért azonnal erősebben, közvetlenebbül reagál arra, amikor fönt a kormányon a fékkarral fékezni akarsz. Ez egy jobb megoldás, és szemmel láthatóan egy teljesen jó minőségű cucc ez, amit rászereltek erre a biciklire. És olyan a Logan fékkar, ez is teljesen fém az egész szerkezet, hogy még az ilyen kicsi női kezeknek is teljesen kényelmes, de egyébként nekem is teljesen kézre álló, ez is fém, teljesen merev az egész szerkezet, és egyébként ez maga a fékfolyadék tartály, itt lehet amúgy cserélni benne, ásványi olaj megy bele, de én nem hiszem, hogy ezt nagyon gyakran kellene, szerintem nagyon hosszú évekig ez bőven jó. Ugye a bicikliknél nem az a helyzet, mint a motoroknál vagy az autóknál, hogy 2-3 évente fékfolyadékot kell cserélni, mert itt egyszerűen nincsen olyan hatás, hogy annyira elmelegedne a fékfolyadék, hogy az esetleg problémát okozna, hogy régen volt már cserélve. A váz teljes mértékben alumíniumból van, és egészen szép, normális minőségben van hegesztve, pedig azért én ezt elhihetitek, hogy megnéztem, tudjátok, hogy én magam is szoktam hegeszteni, és emiatt, hogy az egész váz alumínium, sőt még maga a kormány, meg a stucni, meg a
az ülésnyak, sőt még a csomagtartó is alumínium, ezért valójában a méretéhez képest ez egy viszonylag könnyű bicikli, összesen 24,3 kg, tehát egyáltalán nem nehéz, és emellett viszont a teherbírása 120 kg, ami meg egészen jónak számít az ilyen biciklik között, egészen súlyos illetőket is elbír. Ez az alumínium csomagtartó is teljesen masszív, egyrészt itt lent a vászhoz van rögzítve, meg itt fönt a sárhányóhoz, és ebből kifolyólag akár ezt túra biciklinek is el tudom képzelni, mert ide akár ilyen túra oldaltáskákat is fel lehet szerelni, meg akármit felrakni rá. Teljesen rendben van, és egyébként meg a váznak a festése kicsit olyan, nyilván nem az, de kicsit olyan, mintha ilyen teflonos lenne. Nálunk otthon a befelé vezető poros út miatt eléggé poros lett, és most indulás előtt leslagoztuk, és nagyon könnyen lejött róla a kosz, ilyen csúszós, sikamlós a festése, egyébként ilyen metál ezüst, ezen kívül meg még metál barna színben kapható a Geekbuyingon. Berakom a linkjét, már csak azért is, mert most kaptam tőlük egy kuponkódot is, és hogyha azzal veszitek meg, akkor még olcsóbb. Ez most egyébként rendes áron 342 000 forint, vagy valami ilyesmi. Az ülése egy ilyen viszonylag széles, ilyen, hát nem is tudom, ilyen trekking nyereg. Ez igazából ilyen hosszabb távú, meg városi közlekedésre is alkalmas. Így benyomva puha, rajta ülve egy picit keménynek érződik, de igazából egyáltalán nem vészes, hosszabb távon is megfelelő. Egyetlen egy olyan alkatrésze vagy részegysége van ennek a biciklinek, ami szerintem nem méltó az összes többi részének a minőségéhez, az pedig az első teleszkóp. Nem elfogadhatatlan, működik, egyébként lezárható, ami azt jelenti, hogy ha itt lokkolod, akkor ugye nem csillapítja az úthibákat, hanem merevvé változik, meg egyébként állítható is a csillapításának a mértéke. Én nem igazán vettem észre, hogy bármit is állítana az a tekerentyű, de igazából a legnagyobb problémám vele az, hogy viszonylag gyenge, tehát nem túl erős konstrukció, ez a két teleszkópszárat összekötő elem egy ilyen lemezből présel dolog, ezért ez még a nem igazán csúcskategóriás ilyen első teleszkópoknak is ezzel a teleszkóp becsúszó részekkel egybeöntött öntvényanyagból szoktak lenni. Szóval ez a teleszkóp egy kicsit alacsonyabb kategóriájú szerintem, mint a bicikli többi része, vagy úgy is fogalmazhatnék, hogy a bicikli többi része olyan jó minőségben van elkészítve, hogy szerintem egy kicsit magasabb minőségű teleszkópot is megérdemelt volna, de igazából ez nem egy orvosolhatatlan probléma, nyilvánvalóan 1-2 évig ez a teleszkóp is bőven el fog működni, és akkor utána meg le lehet cserélni egy 20-30 000 forintos, valamivel már komolyabb minőségű cseredarabra. Gyárilag ilyen Kenda gumikkal szerelik, ez tulajdonképpen már végül is egy ilyen alsó középkategóriás márka, elfogadható minőségű, és egyébként nézd meg, ilyen vastag, hát ez legalább egy ilyen 5-6 centi szélességű ez a gumi, és ilyen bütykös, hát így valószínűleg ilyen kavicsos útra, földútra is alkalmas, meg a városba is, van egy kis hangja, de nem vészes. Én egyébként ettől függetlenül ezt a biciklit terepre nem annyira ajánlom, mert azért az első teleszkóp nem annyira csillapít, hátul nincsen egyáltalán teleszkópja, meg hát nézd meg, igazából az egésznek a geometriája az sokkal inkább egy ilyen városi vagy városok közötti bicikliúton való közlekedésre teszi ezt alkalmassá, ez nyilván nem egy terepre való bicikli. Nem tudom, közületek ki emlékszik a Benji nevű sorozatra, amiben egy ilyen nagyon csúnya, röhesnek kinéző kutya volt, meg valami fajta ilyen űrlény, aki hát szerintem pont így nézett ki, amikor a szemébe kellett nézni. Megérkeztünk helység. Ez a Föld nevű bolygó. De minden esetre
ennek a biciklinek az első lámpája is, meg a hátsó lámpája is, azt mindjárt mutatom, ugye a központi akkumulátorról működik, és ez két vetítőlencsés, eléggé erős fénye van, a magassága állítható, tehát, és ugye együtt forog a kormánnyal, tehát teljesen jól bevilágítja az utat, a világítása teljesen rendben van. Egy ilyen viszonylag egyszerű kijelzője van, itt a felső bekapcsoló gombbal lehet bekapcsolni, és akkor ezen kívül összesen még egy plusz meg egy mínusz gombja van. A plusszal lehet állítani itt a power, tehát a rásegítés erősségét 0 és 5-ös fokozat között. Nyilván a 0 az, amikor egyáltalán nem segít rá, tehát normális bicikliként használhatod. Az 5-ös pedig a legnagyobb rásegítési mérték. Én egyébként úgy szoktam használni, mert nem nagyon akarok fáradozni, úgy tényleg igazából viszonylag kevéssé kell tekerni, és a plusz és a mínusz gomb egyszerre való néhány másodperces nyomvatartásával be lehet lépni egy ilyen szervizmenübe. Itt például ki lehet választani, hogy km/órában vagy mérföld/órában mérje a sebességet, és itt be lehet azt is állítani, gyárilag 25 km/órára van korlátozva a rásegítés mértéke, ez is az Európai Uniós szabályok miatt van. 25 km/óráig segíthet rá, hogy biciklinek számítson, fölötte segédmotornak minősülne, és ahogy mondtam, akkor már kötelező biztosítás kellene rá, meg motoros bukósisakot is kellene viselni, és ráadásul jogosítvány is kellene hozzá, tehát ezért gyárilag úgy van beállítva, hogy 25 km/óráig segítsen rá, de igazából itt ezt följebb lehet állítani, egészen 32 km/óráig, és úgy, hogy most már több mint 10 kilométert jöttünk idáig a teljes feltöltés óta, még most is 95%-ot mutat, ahogy mondtam, meglepően jól bírja az akku, meglepően sokat lehet vele egy töltéssel közlekedni. Egy ilyen kifejezetten széles, legalább 70 centi széles kormánya van, maga a markolat teljesen rendben van, kényelmes, és nem is forog el a kormányon, tehát jó a fogása, és emiatt a széles kormány miatt könnyű is irányítani, és egyébként ráadásul itt ez a stucni, ez pedig még itt szögben is állítható, tehát lehet úgy állítani, hogy így kicsit messzebb és lejjebb legyen, vagy így följebb, én így állítottam, mert az én derekamnak ez így kényelmesebb, ez is alumínium, és egy ilyen plusz extra, hogy egy ilyen állítható stucnit tettek rá, teljesen oké. Ja, és akkor közben itt megmutatom a hegesztéseket is, ha már korábban említettem, hát szerintem ezek teljesen rendben vannak. Come on, baby, I want to see you shake it. Shake it one time for me, baby. I want to see you rockin' horse going on and show my pride. Yeah, yeah. That's what I'm talking about. Shake it, baby, shake it. Na és szokás szerint a végére egy konklúzió. Lehet, hogy elég lenne, ha annyit mondanék, hogy a feleségem Gabi miután a múlt héten több napon ezzel járt be a városba dolgozni, azt mondta, hogy akkor ő ezt megtartja. Igazából én is csak azt tudom mondani, hogy annyiért, amennyiért ez most kapható, ez teljesen rendben van, jó minőségű a cucc, az első teleszkópja egy kicsit lefelé kilóg az egésznek a minőségéből, de lehet, hogy csak azért, mert az összes többi része viszont szerintem nagyon rendben van, azért az árért, meg különösen amennyiért
árulják, ez az ilyen 900 euró alatt van most, és hát ugye az sem mindegy, hogy jól felszerelt, gyárilag van rajta csomagtartó, sárhányó, meg lámpa, meg minden, nem kell rá semmit venni, ez így teljesen komplett, teljesen jól használható, ilyen fajta települések közi bejárásra, vagy városban mászkálásra én tudom ajánlani, meg még ráadásul szerintem jól is néz ki. Link a leírásban, kuponkód a leírásban. Hogyha tetszett a videó, kérek egy lájkot, iratkozzatok fel, ha még nem vagytok, mert hasonló tartalmak is jönnek a jövőben is. Sziasztok!